Na, megérkeztünk. Itt a szállásunk. A csapat már készülődik az első túrára. És ilyen a környék. És van különbejáratú szélkerekünk. Meg tudja hajtani a célt. Nem így is van, de tényleg így van. Hát így nem most a Motorát bekapta. Olyan jó tudja, hogy a tudatlanul a bárha átidál. tényleg a most nem hagyjuk itt a bácsinak? Nem jövünk erre vissza. János, itt bejáratta van? Na, megjöttünk a medveölő szurdok bejáratához. Ott megyünk föl. Ott, aztán folytjuk. Nem ez a cél, nem ez a célja. Az a cél, hogy megver. És az úti könyvekkel is így volt, tehát láttam, hogy tök jó. Ha most is kötött a sávot, csak darabokat kaptunk meg belőle. Megérkeztünk a Wasserfallweg aljára, és valahova oda hogy meddig jutunk fel, az majd a jövő zenéje, de ott van valahol valami. Na, minden igaz, akkor ott az erdős részben mentünk fölfelé. Hát ennek a felbontása na, itt a harmadik napi helyszín. Zajlik a készülődés.
Na, hol a szifilisz? És valahol ott lesz fönt a hütte. Hát azt nem tudjuk, hogy az első vagy a másodikon, ami abszolút nem mindegy, de majd kiderül. Indultunk. Na, elindultunk lefelé. Megnézzük, hogy szárazon érünk el le. Pillanatnyilag úgy néz ki, hogy nem. Ez a jobbik út. Reggel 6-kor reggeli torna. Fejed mögött a fölöködet tolod, húzod lefelé, és meg lehet akár jó oldalra egy kicsit eldőlni közben. Ugye a szápad, meg a oldal nyújt. Szigények. Másik. És a hátsó bánditnak kell nyúlni. És nem izózol, csak statikusan. Amennyire tudsz előre menni, sarkat lengteljen, igen. És feszüljön. Meg a belső combot kihagytuk. Azt még lehet. Lányoknak fontos. Meg az majd nyúlik magától, vagy feszül, de az első lábadon van a teljes testsúly, a hátsó az csak nyúlik. És minél előrébb mész, annál jobban nyúlik. Ő ugye a vádli, meg amiről kimaradtál, Sanyi, az egyik volt a vádli, a másik a rízkövet, ugye a lábújhegyet elrakod és húzod előre. Igen, aha. És a spitz az elsővel spitz és arra. Ja, megérkeztünk az utolsó túra helyére, Bács tettem be. Parkoló. És oda kéne följutni. Na, ez itt a Skywalk. Jó sokára walkoltunk ide. Na, itt a Skywalk. Ott meg a falu. Nem látom a pocsáját. És ott a tehenes. Tényleg, milyen kis pontok. Helyreállna a család vége. Lehet. Az- Jó.